Sziasztok! Örülök, hogy itt vagytok. Ez itt a Hungarian by Heart. Én Lilla vagyok, és ebben a videóban egy kis történetet fogok mesélni, képekkel. Sok kis képet fogok mutatni nektek, és közben beszélek, mondom a történetet. Ha kell, kapcsoljátok be a feliratokat. Szóval, kezdjük is el. A történet címe Pádel a munkatársakkal. Ez itt az első kép. Ő itt Bea. Bea informatikus, programozó. Szóval Bea programozóként dolgozik, ez a munkája. Itt van most az irodában, itt ül az asztalnál, itt ül be az asztalnál, és dolgozik a számítógépen, vagy hát ez a monitor, itt a billentyűzet, ez a billentyűzet, itt van az egér, és Bea dolgozik a számítógépén, itt van az irodában. Ott van valaki, talán egy munkatárs, egy kolléga. Bea és a munkatársai, Bea munkatársai, Bea kollégái, kicsit vicces, mert mindenki ugyanúgy néz ki, ők nem ikrek, ők nem testvérek, ők nem ikrek, ők Bea munkatársai csak az AI ilyen egyforma férfiakat rakott a képre. Szóval Bea és a munkatársai gyakran mennek étterembe. Ez itt egy étterem, itt esznek a munkatársak és Bea, mindenki eszik valamit, és nagyon boldogok. Szóval gyakran mennek étterembe a munkatársak. Nem csak étterembe mennek, hanem moziba is. Itt van, ez egy mozi, itt ülnek a munkatársak, és Bea, talán ez Bea? Nem tudom. Igen, talán ez Bea. És a munkatársai együtt mennek a moziba, néznek valami filmet, vagy a múltkor festeni voltak, elmentek festeni együtt a munkatársak, Bea és a munkatársai festeni mentek. Kicsit vicces, mert itt van festék a vászon, ez a fehér dolog a vászon, és itt Bea rossz oldalára festett, vagy nem értem, mi történt. Az AI néha kicsit vicces. Szóval igen, sok programot csinál Bea a munkatársaival, festeni mennek, moziba mennek, vagy étterembe mennek együtt. Ezeket szokták csinálni. De egy nap Balázs, az egyik munkatárs, az egyik kolléga, Balázs azt mondja, hogy menjünk pádelezni. Szóval ez az új terv, az új ötlet, hogy menjünk pádelezni. Ezt mondja Balázs a munkatársainak. Menjünk pádelezni. Hát Bea igazából fél a labdától. Ez itt egy labda, és Bea nagyon fél. Jaj, nagyon fél labdától. Jaj, ne, jön a labda. Bea fél a labdás sportoktól. Bea fél a labdajátékoktól. Amikor Bea gyerek volt, ő itt a kicsi Bea, amúgy miért zöld ez? Lehetne piros?
Szóval, amikor Bea gyerek volt, teniszezett egy kicsit. Ez itt egy teniszütő, egy teniszpálya, és Bea gyerekként teniszezett egy kicsit, de nem szerette. Nem szeretett teniszezni, mert nem volt jó benne, nem volt ügyes benne. Szóval gyerekként nem szeretett teniszezni, és most gondolkozik, hogy mit csináljak? Menjek pádelezni, vagy ne menjek pádelezni? Bea gondolkozik. Mit csináljak? Nem tudom, mit csináljak. Úgy dönt, hogy nem megy pádelezni. Bea azt mondja, hogy én ezt most kihagyom. Én ezt most kihagyom. Szóval nem megyek. Nem megyek most pádelezni. Ezt mondja Bea a munkatársainak. Hát a munkatársai nem örülnek, hogy Bea nem megy pádelezni. Azt mondják a munkatársak Beának, hogy ó, nem már, gyere te is, jó lesz. Ó, nem már, gyere te is, jó lesz. És próbálják meggyőzni Beát. Meggyőzni azt jelenti, hogy most Bea nem akar menni, de talán, ha sokat mondják a munkatársak, és mondják, hogy jó lesz, akkor talán meg tudják győzni Beát, és menni fog. És menni fog Bea. Mondják itt a munkatársak Beának, hogy gyere, gyere, gyere velünk pádelezni. Bea gondolkozik, jaj, mit csináljak? Menjek, ne menjek? Jaj, gondolkozik. Aztán azt mondja Bea, na jó, meggyőztetek, én is megyek. Meggyőztetek. Szóval a kollégák meggyőzték Beát. Bea mondja nekik, hogy meggyőztetek, én is megyek. Mindenki nagyon boldog, hogy Bea is megy pádelezni. Itt mennek együtt a sportpályára, mennek pádelezni, mindenki nagyon mosolyog mindenki, nagyon izgatottak, hogy juhú, pádelezünk. Talán ez Bea? Szerintem ez Bea, ő is megy, és itt van a pálya, ez a pádel pálya. Hát ez az AI kép nem tökéletes, mert ez itt nem jó. Szóval a pádelpálya körbe mindenhol ilyen üveg, szóval vagy üveg van, vagy valami rács, mint ez, de magasan. Tehát ez itt nem jó. Ez itt túl kicsi, túl alacsony. De mindegy. Ez a pádelpálya. És nagyon szépen süt a nap, szép idő van, szép idő van, süt a nap. Van pár felhő az égen, de nem sok. Süt a nap. Itt vannak a munkatársak, 4 ember játszik együtt. A pálya egyik felén van 2 ember, itt a háló, ez a háló, és a pálya másik felén van
két ember. Szóval itt játszanak. Ez a pádel ütő, mindenki kezében van egy pádel ütő, és nem tudom, hol a labda. Hol van a labda? Tudjátok, a labda. Nem tudom, hol van most. Hát Bea is megpróbál játszani. Itt repül Bea felé a labda. Repül a labda Bea felé, és Bea nagyon fél. Jaj, jön a labda! Bea nagyon fél, hogy repül felé a labda. Itt már Bea egy padon ül, ez itt a pad, és Bea ül a padon, és nagyon szomorú, szóval valószínűleg nem tudott jól játszani. Valószínűleg, amikor jött a labda, Bea nem tudta visszaütni. Itt az ütő, ütni a labdát, valószínűleg nem sikerült visszaütni a labdát, és ezért szomorú. Szóval itt ül a padon, szomorkodik egyedül. Aztán oda megy hozzá Balázs, az egyik munkatárs, Balázs, és azt mondja Beának, hogy próbáld meg újra. Próbáld meg újra. Bea gondolkozik, mit csináljak, megpróbáljam újra. Aztán Bea úgy dönt, hogy újra megpróbálja a játékot, és sikerül visszaütnie a labdát, és nagyon boldog, nagyon mosolyog, nevet, nagyon boldog Bea, hogy sikerült visszaütnie a labdát, és utána a játék végén, amikor vége a játéknak, már nem játszanak, vége a játéknak, Bea azt kérdezi, hogy mikor jövünk újra. Szóval Bea újra menni akar pádelezni, és azt kérdezi a kollégáitól, hogy mikor jövünk újra játszani, mikor pádelezünk újra. Szóval a játék végére Bea is megszerette a pádelezést. Igen, ez volt a vége, az utolsó képecske. Remélem, hogy érdekesnek találtátok, és hasznos volt ez a videó. Ha szeretnétek olvasni a videó szövegét, és kis feladatokat csinálni ezekkel a szavakkal, akkor a Patreonomon találtok egy PDF dokumentumot. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó. Írjátok meg, hogy ti próbáltátok-e már a pádelt, és hogy ment. És köszönöm, hogy itt voltatok. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!